Szia! Szeretettel köszöntelek a Mindfulness kihívás második napján. A mai napon az egyik kedvenc mindfulness technikámat szeretném neked megmutatni. Tényleg csak 1 perc alatt elvégezhető, és nagyon-nagyon-nagyon sokat segít abban, hogy tudatosabban legyünk jelen, akár priorizáljunk, akár elengedjünk olyasmit, ami zavart. Tehát hasznos a rumli esetén, amit az e-mailben is írtam, illetve hasznos nagyon sok más területen is, hogyha szeretnél tudatosságot vinni egy döntésbe, a napodba, vagy csak úgy a pillanatokba. Jó, úgyhogy mutatom is a gyakorlatot. 3 lépésben fogjuk csinálni a gyakorlatot. Az első lépésben csak arra foglak kérni, hogy egy légzést figyelj teljes tudatossággal. Tehát teljesen figyeld a légzésed, ahogy belélegzel, majd kilélegzel. Ugye ez az első lépés, egy teljes légzésciklus megfigyelése. A második lépés, a következő belégzésnél, majd kilégzésnél engedd, hogyha jól esik ez a gondolat, engedd, hogy minden extra feszültség kilégzéssel távozzon a testedből. Ha jól esik, akár engedd, hogy a vállak kicsit megpihenjenek, engedd, hogy az állkapocs tere kicsit ellazuljon a kilégzés során. Ha jól esik ez a lépés, akkor nyugodtan végezheted több légzésig, hogy arra koncentrálsz, hogy elengeded az extra feszültséget, de ha tényleg csak 1 perced van, és 3 légzés alatt szeretnéd ezt megcsinálni, akkor ugorj tovább a harmadik lépésre. A harmadik lépés pedig az, hogy a következő belégzéssel, vagy kilégzéssel megkérdezed magadtól, mi a legfontosabb most? Még egyszer. Mi a legfontosabb most? Tedd fel magadnak ezt a kérdést, mi az, ami most fontos számodra, és ha teheted, folytasd azzal. A gyakorlat után tedd meg azt, amit fontosnak ítéltél. Ugye, még egyszer vegyük végig, hogy mi volt ez a 3 lépés. Az első lépés légzésfigyelés, második lépés feszültségelengedés, harmadik lépés mi a legfontosabb most. Ilyen egyszerű a gyakorlat. Nagyon bíztatlak arra, hogy próbáld ki akár többször, különböző helyzetekben, és minél jobban beépül ez a gyakorlat is, és elkezded használni, annál inkább meglátod, hogy ez mennyire hasznos tud lenni, akár akkor, hogyha érzed, hogy épül benned a feszültség, nem tudod, hogy mit reagálj egy helyzetben, nem akarsz hirtelen reagálni, hanem válaszolni szeretnél az adott helyzetre. Figyeld meg, mert tényleg nagyon-nagyon sok területen lehet ezt használni, ez egy ilyen kis Jolly Joker gyakorlat, és kísérletezz vele. Holnap pedig innen folytatjuk. Köszönöm. Szia!